Sziasztok! Szeretettel köszöntöm az érdeklődőket. Ebben a videóban szeretném bemutatni a Moju timert. Hát akkor bontsuk is ki. A timer a dobozon belül még egy ilyen buborékos nejlonba is be van bújtatva, úgyhogy abból is kiszabadítom. A hátuljába ide be van téve ez a két kis gomb, ennek a szerepét majd mindjárt elárulom, és akkor nézzük meg először a timer hátulját. Van 5 ilyen kis fekete gumírozott lába, ami tulajdonképpen arra szolgál, hogy amikor letesszük az asztalra, vagy egy ilyen matracra, akkor minél nehezebben csúszson el, és így komfortosabb legyen a használata. Középen van az elemtartó, és mivel a timer elemek nélkül érkezik, ezért én ide is készítettem 2 ceruza elemet, 3 alsó elemek kellenek hozzá, hogy be is tudjuk üzemelni a timert. Gyorsan visszacsavarozom az ajtót, nehogy kipottyanjanak belőle az elemek, és akkor nézzük is, hogy mit tud ez a timer. Hát most ugye azért van bekapcsolódva, mert hogy most tettük bele az elemet, úgyhogy én először kikapcsolom, és gyorsan elárulom, hogy ez a 2 kis gomb vagy bütyök ez mire való. Hogyha van egy ilyen szép kockázós alapunk, akkor ezt a kupakot így ketté lehet szedni, és át lehet bújtatni ezen a lukon, és így szépen hozzá tudjuk rögzíteni ehhez az alaplaphoz. És akkor, amikor ez a 2 gomb rajta van, akkor a timert ilyen egyszerű mozdulattal így ide tudom rögzíteni, és most már teljesen biztosan áll a lábán. Most egy picit följebb húzom azért, hogy jobban láthassuk. A kezelő felülete meglehetősen egyszerű, van egy kibekapcsoló gomb rajta, van egy nullázó gomb, amivel ugye az elért időeredményt lehet nullázni, a save gombbal tudjuk elmenteni, és ez a háromszög alakú lefele mutató nyilat ábrázoló gomb pedig arra való, hogy a timer különböző üzemmódjai között tudjunk változtatni. Valójában ez nem jelent különböző időmérési módszert, mert hogy időt azt ugye egyféleképpen mér, hanem 3 különböző memória területre tudjuk elmenteni. Mégpedig van egy ilyen 3-3-3-mal jelölt, egy 3-6-3-mal jelölt, és egy ilyen nagyobb betűkkel kiírt Moju timer felségnevű memória terület. Ez a 2 első ezeknek a különböző számú és méretű műanyag poharakból előállított alakzatok időmérésére szolgál. Számunkra talán annyira nem is érdekes, hogy ez pontosan mire való. Az a lényeg, hogy a timerünk 3 különböző memória területre képes elmenteni az időnket, tehát például 2x2-es, meg 3x3-as és megamixes kirakásokat egyszerre is meg tud jegyezni a timerünk. Egyébként maga a timer az ugyanúgy működik, mint ahogy minden normális timer, azaz, hogy ha rátesszük a 2 kezünket, akkor nullázódik, a 2 LED fölvillan, és így folyamatosan világít, és amikor elengedem, akkor kezdi el mérni az időt, és ezek a ledek villognak. Ugye a timer akkor áll meg, amikor mind a 2 kezünkkel egyszerre érünk hozzá az érzékelőkhöz, és akkor láthatjuk, hogy most ez az idő eredményünk ugye 8,91 ezred másodperc, hát ezt szeretném elmenteni, akkor először meg kell nyomnom a save gombot. Akkor egy villogás jelzi, hogy most ki kellene választanunk azt a memória területet, ahová menteni szeretnénk. Itt láthatjátok, hogy ez most először ezt a 3-3-3-at ajánlja föl, hogyha tovább nyomom, akkor a 3-6-3-at, vagy pedig ezt a sima timert, hát most mondjuk mentsük ide. Akkor a save gombot folyamatosan lenyomva tudjuk elmenteni ezt az időeredményt, és a sárga nyíllal tudjuk lenullázni, és tudunk egyben visszatérni a normál timer üzemmódra. Akkor most csináljunk még egy időmérést, hagyom, hogy egy kicsikét peregjenek a másodpercek, és akkor most mondjuk megállítom, és hogyha ezt újra el szeretném menteni, akkor ugye megint azt látjuk, hogy a 3-3-3-mal kezdi, ahol még egyelőre nincsen elmentett rekordunk, a 3-6-3-on sincsen, viszont itt a Moju timeren itt ugye kiírja, hogy a 8.091 az a legutóbbi elmentett idő eredményünk, és ez pedig egy 5,79. Hát most azt is mondhatom, hogy igen, ide mentsük erre a memória területre, akkor ez fölül fogja írni az előzőt, de hogyha most mérünk vele még egy harmadikat is, akkor azt azért láthatjátok majd, hogy ezt el tudom menteni, ugye a save gomb megnyomásával ide mondjuk erre az első memória területre, tehát hogyha itt lenyomom a
a gombot, akkor hosszan nyomva tartom, akkor ezt erre a területre menti el. Utána nullázás után visszaállt ugye a kezdeti állapotba, és ennek a háromszögnek a nyomogatásával meg tudjuk nézni, hogy melyik területen milyen eredményt mentettünk el. Ugye az elsőre mentettük ezt a 3,171 ezredet, a másodikra még semmit, és a harmadikon pedig itt van az 5,790 ezred. A timernek még egy érdekes funkciója van, vagy képessége van, itt egy jack dugó segítségével számítógéphez is tudjuk csatlakoztatni, és akkor, ha letöltjük hozzá a megfelelő programot, akkor további funkciókat tudunk a timer segítségével elérni. Hát én ennyit szerettem volna elmondani erről a timerről, remélem, hogy megtetszik nektek, és várjuk a megrendeléseket. Itt a videó alatt található linkre kattintva azonnal meg tudjátok rendelni ezt a timert is, és hát természetesen szebbnél szebb kockákat, amikkel utána rekordokat lehet elérni. Én köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!